Sziasztok! Megnézzük, hogy mi a helyzet az Ex-el. Ezzel a személlyel, aki valaha a szívetekben volt, és biztos még most is valamit éreztek, vagy gondoltok iránta, vagy vele kapcsolatban, hogyha itt vagytok és nézitek ezt az Ex-es kirakást, úgyhogy lássuk, hogy mi a helyzet vele, mit tudhatunk meg, hogy van ő, milyen gondolatok gyötrik, vagy nem gyötrik. Szóval a kérdés az, hogy ez az Ex milyen szituációban van most, mit tudhatunk meg az ő jelenlegi helyzetéről. Úgy látszik, hogy hiányállapotban van, és ez a hiányállapot, ez ilyen komplex hiányállapot. Úgy éli meg az életet, hogy semmi nem sikerül, semmi nem jön össze neki, és tulajdonképpen ebbe teljesen bele is betegszik, mert hogy tényleg ezt éli meg, az, hogy ő mindent elbaltáz, ő mindent elszúr. Középen látható a féltékenység lapja, elképzelhető, hogy valami olyasmi van itt a háttérben, hogy ő vagy egy hármas kapcsolatban volt, vagy még van, vagy pedig ő benne vannak, vagy voltak féltékenységi érzések, gondolatok, és ennek a hatása következtében most úgy érzi, hogy ő teljesen magára maradt, teljesen egyedül van ezekkel a problémáival, ezekkel a fájdalmakkal, és valamit tenni kellene, de nem tudja éppen, hogy mit. Tehát teljesen kétségbe van esve ettől. Na és akkor lássuk itt a veszteségre, hogy mit tudhatunk meg. Mi az a veszteség itt nála? Elképzelhető, hogy a múltban, vagy hát amikor egy korábbi időszakban, ez a múlt, ez ugye lehet pár napos is, vagy még korábbi, nem teljesen volt őszinte. Sem magával, sem mással, mert itt a hűség lapja, a kutya lapja, az azt mutatja, hogy azért elég tartósan fennállhatott ez a hazudozós állapot, de itt, mint már sokszor említettem, nagyon különböző az, hogy ki miért hazudik, vagy észreveszi egyáltalán, hogy ő hazudik. Mert nem is minden típusú személy veszi észre, mert van, aki, mint ahogy például a mérleget hoztam fel már többször, hogy ő csak egyszerű megfelelési kényszerből van az nála, hogy mindig azt mondja, amit hallani akarnak, mert azt viszont nagyon jól tudja, hogy mit szeretnének tőle hallani, és mivel ő mindig a békességre törekszik, ezért mindig azt mondja, amit hallani akarnak. De azt nem veszi számításban, hogy az emberek egymással beszélgetni szoktak, és kiderül a turpiság, vagy azt sem veszi mindig figyelembe, hogy a másik személy esetleg emlékszik arra, hogy legutóbb mit mondott, és bizony például náluk ez így nyilvánul meg, hogy a hazugság, amiközben ő nem ezt akarja. Na de más jegyű személyeknél egészen más van a háttérben, vannak olyan jegyek, akik kifejezetten, hát mondjuk így, hajlamosabbak kifejezetten rossz szándékkal, tehát valódi hazugságot elkövetni, de hát a legtöbben azért tehát nem mindenki ilyen megrögzött hazudozó. Viszont ő úgy látom, hogy ez az ex most megéli azt, hogy szembesül ezzel a korábbi hazugságával, ha szándékosan követte el, ha nem. De az lényeges, hogy én itt ebből azt érzem, hogy ő neki ez ilyen alaptermészete volt, tehát nem olyan
számításból, vagy olyan megfontolásból követte el, hogy hogy ezzel ő neki valami célja volt, hanem csak egyszerűen ő így működött. És ennek hatására, hogy ez most kiderült, és az egyik készségét, ezt elvesztette, hát ezt most ezt már nem tudja tovább használni, inkább így mondom, tehát ez rosszul érinti, de akkor a betegségre kérnék szépen, hogy miért érinti rosszul. Hát lehetséges, hogy itt a szívének kedves személlyel összefüggésben derültek ki ezek a füllentések, nem igazmondások, és az is lehet, hogy ő maga nem is gondolta ezt végig annak idején, hogy ez tulajdonképpen ez őszintétlenség, mert hogy ettől elbizonytalanodott, hogy most akkor hogyan tovább, vagy mit csináljon, vagy ezt hogy gondolja, mert ez a személy meg láthatóan ettől nem érezte jól magát. Tehát amikor kiderültek ezek a hazugságok, vagy amikor szembesült ő vele, akkor olyan, mintha itt a szívének kedves személy az, hát úgy ráborította volna az egészet egybe. És ez így nem tudott hirtelen mit kezdeni vele. Na, megnézzük az özvegyembert, hogy itt mitől magányos, miért érzi úgy, mi történik itt közben. Lehetséges az, hogy ez az esemény, ez eléggé váratlanul érte őt. Például lehet, hogy ő ezt a játszmát, itt ezt a nem igazmondás játszmát már egy ideje csinálta, és mondjuk a másik fél, aki itt megjelenik, az egyszer megelégelte, és akkor borította a lisztet, és így kimondta, mint ahogy itt is mondtam, hogy ilyen nagy hével, szenvedéllyel ezt így hangot adott az ő problémáinak, és itt is ez mutatkozik meg, hogy elég váratlanul érte ez az esemény, és aminek hatására lehet, hogy például ezért is szűnt meg köztetek mondjuk a kapcsolódás, vagy lett egy távolságtartás, a múlthoz képest itten egy teljesen új szakasz indult el, aminek hatására, vagy aminek következtében ő ezt a nagy magányosságot éli meg. És amin szeretne változtatni, de egyenlőre nem tudjuk, hogy mi az, amin akar változtatni, úgyhogy az utazásra kérnék szépen, hogy milyen szeretne ő, milyen cselekvésen gondolkodik, vagy mi az, ami itt van. Elképzelhető, hogy ilyenkor, nagyon sokunknál van ez, hogy amikor ilyen nagy sérülést szenvedünk, akár szerelmi csalódást, vagy bármilyen nagy csalódást, akkor így a családunkhoz rohanunk, és elképzelhető, hogy ő is megpróbál, vagy azon gondolkodik most, hogy a családjához visszafordul, a családi gondolatokhoz, vagy egy új családhoz, vagy egy régihez, most ez mindenkinél más lehet, de hogy visszakanyarodna így a családi dolgaihoz, és azokat a fejleményeket, vagy azokat a változásokat, amit ő korábban így magában elindított, azt most megállítaná, és háttérbe helyezni, és inkább visszatérne a régi dolgaihoz. Ez a tipikus halogatós dolog, amikor elindítunk valamit, elkezdünk egy önismereti tanfolyamot, például megcsináljuk, és amikor oda jutunk,
hogy na, már magunkkal is kellene foglalkozni, már magunkba is bele kellene nézni, és ott hát eléggé sírós, meg nehéz dolgokat találunk, és azt látjuk, hogy elrontottunk a múltban egy-két dolgot, akkor olyankor azt mondjuk, hogy jó, hát erre most nincs időm, és akkor elkezdünk mással foglalkozni. Nem erről van szó itt, de bár lehet erről is szó, tehát, de az a lényeg, hogy valami hasonló érzek én, hogy ő valami nagy változást indított el, amit most megállít, és visszatér a régi kerékvágásba, és akkor azt szerint élne, vagy menne tovább, legalábbis most ezen gondolkodik. Még nem történt meg, mert nem úgy jött ki a nap, hanem hogy ilyenfajta cselekvésre irányuló gondolatai vannak, hogy így menekül neki ebből. Persze ez jelentheti azt is, hogyha például ő neki van egy olyan családja, vagy egy olyan párja, vagy egy olyan kapcsolata, vagy kapcsolódása, akitől hát így félig már elfordult, és akkor most úgy gondolja, hogy jó, akkor visszatérek oda, ez is lehetséges. Na de megnézzük, hogy te hogy jössz ebbe a képbe, úgyhogy lássuk azt, hogy ez az ex mit gondol a nézővel kapcsolatosan, milyen gondolatai vannak ennek az exnek a nézővel kapcsolatban, mit gondol róla, mit gondol róla. Nagyon-nagyon-nagyon értékesnek gondol téged, nagy ajándéknak, és nagyon különleges személyiség vagy te az ő számára, és hatalmas reményeket fűzött hozzád a veled való kapcsolatához, de úgy látom, hogy itt megint előjön az a veszteség, amit az előbb is láttunk, úgyhogy lehet, hogy veled kapcsolatos, ami kiderülhetett, és ami aztán mindkettőtöknek nagy fájdalmat okozott. Na de itt még az utazásra kérnék szépen, hogy mit gondol veled kapcsolatban. Azt látom, hogy ő ugye nagy reményekkel volt irányodban, főleg ilyen testi vonatkozásban, ami szinte már beteges volt, és aminek hatására lehet, hogy ő benne, vagy a családjával, vagy a benne lévő mintákkal, hitrendszerekkel kellett neki hát vitába keverednie, vagy így magában. Ez magával került így szembe, vagy konfliktusba. De ettől függetlenül ez a remény, amit te keltettél benne, ez mégis egy csodás élmény volt a számára. Na és akkor nézzük ezt a veszteséget, hogy most itt mit látunk, milyen veszteség. Hát láthatóan megint az jön ki, amit ott az előbb láttunk, hogy tehát, hogy mindent ilyen negatívan él meg, mindent úgy éli meg, hogy az ő kívánsága, az ő vágya, az sosem teljesül, mindent elbaltáz. Biztos, hogy a föntiek is szándékosan akadályozzák őt, pedig hát nem erről van szó, hanem arról van szó, hogy nem áll ki. Tehát nem vitte végig ott a dolgokat, de itt a szomorúságra is kérek. Igen, itt megint az jön ki, hogy amit akartam az előbb folytatni, annak a, hát mondjuk másik változata, hogy a múltban is, és a most is úgy van, hogy nem vitte végig a dolgait, hanem elkezdett gondolkodni, és
hátrahagyta azokat a lehetőségeket, amit itt a váratlan örömmel az élet kínált, mert elkezdett agyalni, és akkor így megfontolta magában, hogy jó, hát akkor ez így nem lesz jó, és amit itt is mondtam, hogy ezért úgy érzi, hogy az élet bántja őt, de valójában ő saját maga, mert nem csinálja végig a dolgokat, hanem félbehagyja. És akkor, amikor félbehagyja, vagy nem mond igazat róla, akkor ha arcul csapja a valóság, akkor azt meg úgy éli meg, hogy bizony az égiek ő vele ki akarnak szólni, pedig nem erről van szó, csak egyszerűen azt hiszem, hogy ez a személy, akit itt látunk, ő nagyon is félbehagyós fajta, aki nem viszi végig a dolgokat. Hát mondjuk egy kos alsó szinten megél dolgai, azok ilyenek, én tudom, úgyhogy nagyon következetesnek és felelősségteljesnek kell lenni egy domináns kosnak ahhoz, hogy befejezze mindig azt, amit elkezd, mert ő neki a kezdés a lényeg, egy kos személyiségnek mindig az a lényeg, hogy na, akkor induljunk, menjünk és kezdjünk bele. És ez a személy is, hát lehet, hogy ilyen típusú, de legalábbis a megnyilvánulásai bizonyos esetekben ilyenek. Na, most akkor megnézzük azt, hogy mit érez a néző iránt ez az ex, milyen érzései vannak, mit érez iránta. Nagyon szép tiszta érzései vannak, az biztos, és még mindig ott tart, hogy annak ellenére, hogy pillanatnyilag a hiányodat éli meg, pillanatnyilag azt éli meg, hogy úgy látom, hogy nincs nagyon köztetek kapcsolat, az mégis reménnyel tölti el valamiképpen, hogy olyan jó volt együtt. Vagy legalábbis volt olyan időszak, amikor úgy jól tudtatok kapcsolódni, és azt ő nagyon értékesnek is tartja. Megint az jött ki, mint az előbb is, hogy olyan nagyon értékes vagy a számára, és azt úgy látom, hogy ezzel nem változtat, bármi is történik, nem változtatja meg ezt az érzést benne. Na és akkor nézzük a remény. Mit tudhatunk meg a reményről? Hát itt aztán ott van minden. Tehát abban reménykedik, hogy az égiek segítenek neki, hogy a benne lévő mély érzéseket meg tudja majd élni, és a köztetek lévő távolság az megszűnjön, és megint, ahogy itt is látszik, hogy megint tudjatok ti együtt boldogak lenni, úgy, ahogyan ez korábban már ott megvolt. És akkor a kevés pénzre kérnék szépen. Lehetséges, hogy a kevés pénz nem csak az ürességet jelenti az életében, hanem azt is, hogy anyagilag most éppen meg van rogyva egy kicsit, mert itt az látszik, hogy ő abban is várja a sorsnak a támogatását, hogy jobban menjenek a dolgok anyagilag. Lehetséges, hogy van valaki az életében, aki ezért állandóan szekálja, állandóan elvárásokat támaszt vele szemben, és például, hogyha van neki családja, gyereke, akkor azoknak az igényeit azt úgy ki szeretné elégíteni, tehát nincs meg hozzá kellő fedezet, és emiatt például lehet, hogy ő is szomorú, és
És az is elképzelhető ebben az esetben, hogy nagyon is az anyagiakra fókuszál, és akkor itt a pénz azt jelenti, na de akkor megkérdezzük, hogy mit jelent a pénz, mi az, amit itt jelent a pénz. Hát itt a nehéz döntéseket jelenti, hogy a múltban is voltak olyan nehéz döntések, amiket nem hozott meg, vagy elbizonytalankodta, mert lehetséges, hogy volt benne féltékenykedés, voltak benne olyan félelmek, hogy mi lesz a házzal, de lehet, hogy egy házzal kapcsolatosan voltak neki tervei, mármint hogy ilyen adásvételszerű tervei, de azt is elbizonytalankodta a múltban, hogy félt, hogy nem úgy alakulnak a dolgok, és nem lesz belőle akkora haszna. Szóval itt, és ez mindenképpen veled kapcsolatosan, és, vagy hozzád is kapcsolódik, mert reménykedik abban, hogy ti lesztek még együtt, de ő most, mint a legnagyobb akadályt, azt az anyagiakban éli meg. Tehát, hogy azért nem vagytok együtt, mondjuk kvázi az ő gondolatmenete szerint, mert hogy nincs elég anyagi forrása, vagy nem úgy jönnek, ahogyan ő gondolja, függetlenül attól, hogy téged ez mennyire érdekel vagy sem, ő neki ez a lényeg, és akkor itt nagyon fontos, hogy ő például ezt, tehát ő ennyire az anyagi világ rabja, mondjuk így, hogy csak akkor tudja elképzelni, hogy egy párkapcsolat jól tudjon működni, hogyha megvan minden asztalkántól kezdve minden, a kacsalában forgó házig, szóval, hogy neki az alatt már nem jó az élet. Miközben lehet, hogy te sokkal-sokkal kevesebben is beérnéd, de ő nem. Úgyhogy itt ez látszik, hogy neki a veled kapcsolatos érzéseit ez nagyon befolyásolja, az ő saját hitrendszere, az anyagi világhoz kötődő saját hitrendszere, és akkor megnézzük, hogy hogyan alakul a következő 1-2-3 hétben, hogyan alakul az ő viszonyulása a néző felé, tehát ez az ex hogyan viszonyul majd a következő 1-2 hétben a néző irányába, erre vagyok kíváncsi. Jön-e, fogja elkeresni, hát lehetséges, hogy itt erősen van rá utalás, hogy itt olyan személyről van szó, akinek már van egy kapcsolata, hát mivel ex, lehet úgy is, hogy ez már az új kapcsolata, vagy már akkor is volt, amikor együtt voltatok, de az a lényeg, hogy itt abban a kapcsolatban, ahol ő most van, ott féltékenységek üthetik fel a fejüket, vagy ütheti fel a fejét, vagy olyan félelmek, ami fájdalmat okoznak, tehát mélyebben érinti, és az anyagiak terén sem biztos, hogy úgy alakulnak a dolgok, ahogyan azt ő reméli. Na de akkor nézzük itt a féltékenységet, hogy mitől fél ez a személy. Mi az, amitől ő fél? Fél. Tulajdonképpen a váratlanságoktól fél. Tehát, hogy ő olyan típusú lehet, aki szereti úgy élni az életét, mint 20 évvel ezelőtt. Szereti ugyanazokat a dolgokat csinálni, óraműpontossággal, kávézik reggel, óraműpontossággal ebédelnek, és minden, most így eszembe jutott erről, ahogy elkezdtem mondani, az jött be,
ahogyan például az anyósomék voltak, tehát ott konkrétan minden, tehát tényleg percre pontosan történt, de hát megvolt annak az oka. Na például így tudunk örökölni ilyen szokásokat, amiket aztán jó lenne feloldani, mert például ők, az anyósom 11:30-re kellett megcsinálni az ebédet, és nem egyszer előfordult, főleg fiatal koromban, az, hogy 11 óra után feljött, hogy kész van-e már az ebéd, és megnézte, hogy miért nincs még kész, hát már rég kész kellene lenni, hát 11:30-kor enni kell, és utána aztán kávé, na de azért alakult az ő életük, így, mert hogy az apósom bányában dolgozott, és ment műszakba, délutánosba, és akkor így volt beütemezve. De ők már utána elvárták, hogy a gyerekek is mindenki vegye át azt az életritmust, és a maguk életében kövesse, és nagyon sok hasonló történet létezhet, hogy valami ilyen oknál fogva alakultak ki családi szokások, és viszik tovább, és nem csak ilyen napi rendszerű, hanem egyéb szokások, és viszik tovább a család tagjai, meg sem kérdőjelezik azt, hogy miért alakult ki, mert annak az idején például itt nekem is az apósomnál, hogy ő bányába ment, és a buszhoz meg a vonathoz kellett neki menni, teljesen logikus, hogy akkor volt az ebéd. De aztán a többieknél meg nem logikus, de mégis ezt hát követelte meg mondjuk a mama. És itt is ilyen személyt érzékelek, vagy látok, akinek ilyen nagyon precízen belőtt napirendje van, aki nehezen tud ettől eltérni, aki mondjuk úgy, hogy rugalmatlan. De nézzük a szomorúságot, milyen fájdalom ez itt. Hát veled kapcsolatos a szomorúsága, tehát látható, hogy ő rugalmatlan, de ott van, megint kijött az a tiszta érzés veled kapcsolatban, és hogy emiatt ő fájdalmat és nehézséget él meg, hogy nem vagytok együtt. És akkor még itt a hamisságra kérek, hogy mit jelent itt ez a hamisság. Olyan, mintha átgondolná azt, amit a legelején kijött és néztünk, hogy milyen hamiságot, vagy milyen hazugságokat olvastál esetleg te a fejére, és átgondolja őket, aztán úgy dönt, hogy hát nem biztos, hogy azok igazak. Tehát, hogy ő nem hajlandó mélységében ezzel foglalkozni, és nem hajlandó elismerni, hogy lehet neked is igazad, hanem még mindig a saját egóját védi, és ő inkább ezt így elszórakozza, tehát hogy így elbagatelizálja, inkább így mondom. Tehát, hogy így nem áll bele még a komoly önvizsgálatba. Jó, hát úgy látom, hogy akkor ettől a személytől a következő 1-2 hetes időszakban így komoly találkozás nem lehet, arra nem lehet számítani, viszont azt sem mondom, hogy hóha most benne nagy átalakulások fognak megvalósulni, mert így látom, hogy bele van süllyedve a hétköznapokba, és mint mondtam, ő nem egy rugalmas típus, aki könnyen változtatna az életén. Hát vannak ilyenek, például ez az asztrológiában nagyon is jól látszik, ha valakinél dominánsak a fix jegyek, akkor hát őt aztán kirobbantani onnan, vagy egy mérleg típusú személy, hát ő aztán az, hogy el fog válni, hát az kizárt. Hát 1-2% az esélye, hogy ő valaha is ilyenen egyáltalán elkezd gondolkodni, még akkor is, ha ki akarják dobni, akkor ő inkább bármit bevállal. Tehát náluk ez a mérhetetlen ragaszkodás az nagyon is jellemző, de hát egy csomó ilyen
egyéb tulajdonságok vannak még, és itt ezek lehetségesek. Úgyhogy köszönöm, hogy itt vagytok és megnézitek. Köszönöm, hogyha megírjátok kommentbe, hogy mit gondoltok, vagy ez titeket hogyan érint. Köszönöm a lájkot és a feliratkozásokat is. És amíg nem találkozunk, mert hogy kérhettek egyéni konzultációt is, a leírásban ott van az elérhetőségem, kérhettek, vagy jelentkezhettek a workshopra is, ahol személyesen tudunk megbeszélni a különböző dolgokat, nagyon-nagyon sok mindent tudok megosztani veletek, ami magyarázatot adhat különböző furcsaságaitokra, ami történik veletek újabban, mert mindennek megvan az oka. Úgyhogy ilyenekről is lesz szó, de addig is mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!